csak egy kicsi jászol, és micsoda fönség eltűnik előtte, az osztály különbség. Csak egy kicsi gyermek, és micsoda béke, emberek és barmok egyötört szívében. Csak egy kicsi csillag, de ahova fényt vet, az a kicsi élet, mégis örök élet. Ha egy kicsi gyermek ma hozzád betérhet, vele jön a béke és az örök élet. Ha egy kicsi gyermek ma hozzád betérhet, vele jön a béke és az örök élet. Jászol, micsoda fönség eltűnik előtte, az osztály különbség. Csak egy kicsi gyermek, de micsoda béke, emberek és barmok eljutott szívébe. Csak egy kicsi csillag, de ahova fényt vett, az a kicsi élet, élek. Ha egy kicsi gyermek ma hozzád betérhet, vele jön a béke és az örök élet. Csak egy kicsi csillag, de ahova fényt vett, az a kicsi élet, mégis örök élet. A térbe, a szívembe kérlek, csak te vagy a béke, és az örök élet. Most még szeretnék visszatérni arra a proféciára, ami már a koncertnek az elején elhangzott, amiből szeretnék néhány szót szólni majd nektek a következő percekben, ami úgy kezdődött, hogy egy gyermek születik nékünk, egy fiú adatik nékünk. Úgyhogy bátran kapcsoljunk mindenki, álljatok föl, ha lehetséges, lehetséges? Gyertek! És elkezdjük mindjárt. Bátran kell mindenki velünk együtt. Az uralom az ő van a lesz, az uralom az ő van.
helyet lehet foglalni. A héber költészetben gyakori az, hogy a költő gondolatrímeket használ. Ami azt jelenti, hogy ugyanazt a dolgot elmondja kétszer, de kicsit másképpen, más szavakat használva, jobb kibontva a bizonyos adott gondolatot, és úgy körülírja a dolgokat. És első látás ez a kis mondat is, hogy mert egy gyermek születik nékünk, fiú adatik nékünk, mintha ugyanazt mondaná, ugyanazt a dolgot kétszer, csak kicsit másképpen. Pontosít, hogy egy fiúgyermekről van szó, nem egy lányról. Aztán, hogy ez a születés, ez az érkezés ebbe a világba nagyon fontos tervelés céllal történik. Mégis sokkal többről van szó itt annál, mint hogy egy egyszerű stílus elemről lenne szó, egy gondolatrímről. Két nagyon fontos igazság van elrejtve ebben az egy mondatban, ebben a proféciában. A Krisztus földrevetélnek a kettőssége, a kettős jelentése, kettős perspektívája. Egy földi, emberi dolog, a mi szempontunkból egy születés történt, egy gyerek, mint bármelyik más gyerek, megszületik, igaz, különleges módon fogan, és különleges módon hordja ki az édesanyja, különös ígéreteket kap, de egy gyermek születik, pont úgy, mint egy másik gyermek. És a másik mondat is hozza a mennyei perspektívát, hogy többről van szó, mint egy születésről. Isten adja az ő egyszülött fiát. Ha nézzük az emberi oldalát, azt látjuk, hogy az evangélisták is erről így szábolnak be, mert emberileg nincsen más mód ebbe a világba érkezni emberként, csak a születés útján. Ja, volt egy kivétel, Ádám és Éva, pontosabban két kivétel, de azóta mindenki ez az úton jön erre a világra, születés által. Két biztos pont van az életben. Az eleje, a születés, és a földi szempontból lett vége, a meghalás. És Krisztus, hogy meghalhasson helyettünk a keresztfán, hogy megváltunk legyen, ő kész volt emberi lenni olyan módon, hogy megszületve, mint bárki más emberfia, úgy jöjjön el erre a földre. Vállalta tehát mindkettőt, a megszületést és a meghalást is. A születésnek a fájdalmait és gyötrelmeit is. Mert nem csak az anyuka szenved ilyenkor, és nagy kínok között hozza a világra a gyermekét, hanem ugyancsak szenved a gyermek is. És ha túl sokat kell ott időznie ebben a folyamatban, és elakad a folyamat, ugyancsak meggyötörve érkezik a világra, mert gyötrelmes dolog. Megszenved. Kékel Ilán sokszor úgy érkezik a gyermek, és eldeformálódva a nagy kínlódásban, mert gyötrelmes dolog a születés. És az emberfia vállalata értünk ezt is, hogy ilyen módon emberi legyen, beállt közübénk, hogy értünk majd meghalhasson. De sokkal többről van szó itt annál, hogy egy gyermek megszületett, arról van szó, hogy Isten adta az ő fiát, aki nem ott vette, vagy kezdetét, vagy nem ott kezdik a léte a betlehemi jászolnál, vagy a fogantatásnál, hanem sokkal korábban. Ezt olvasok a Kolossi levélben, az első rész 17. versétől, hogy ő a láthatatlan Isten képe, az első szülött minden teremtmény közül, mert benne teremtetett minden, a mennyen és a földön, láthatók és láthatatlanok, akik akár trónusok, akár uralmak, akár fejedelmek, akár hatalmasságok, minden általa és ránézve teremtetett. Ő előbb volt mindennél, és minden ő benne áll fenn. Ő a feje a testnek, az egyháznak, ő a kezdet, az első szülött a halottak közül, hogy minden tekintetben ő legyen az első. Mert tetszett az egész teljességnek, hogy benne lakjék. Krisztus, Isten egyszülött fia, örök időnek előtte született az atyától. Ezt valljuk a Hiszek egyben is, hogy ő tőle származik. Emberi szempontból született meg Szűz Máriától. És az ő földre érkezése más néven úgy van említve a Bibliában, hogy testetöltést, hogy emberré lett. János apostol ugye
az evangéliumát másképpen kezdi. A kezdetben volt az ige, az igazi világosság, az élet. Isten maga volt az ige, az Atya egyszülöttje, és ő mit tett? Eljött ebbe a világba. Testé lett az, akinek nem volt emberi teste, mert egy szellemi lény, Isten egyszülött fia. És valóban nagy a kegyesének ez a titka, hogy az Isten testé lett. Isten testé lett. És hangsúlyozzák a többi apostoli levelek is a testélétennek a csodáját. Mert egy gyermek született nekünk, és egy fiú adatott nekünk. Nem akárki született, hanem Isten egyszülött fia. És ami talán a legfontosabb lehet ma este számodra az, hogy az rendkívüli születés, ez a földre érkezés, testetöltés, ez nem másért, hanem érted történt. Nekünk született ő. Mert egy gyermek születik kinek? Nekünk. Fiú adatik kinek? Nekünk. És az uralom az ő vállán lesz. Vajon ott van az uralom az ő vállán, ha ránézel az életedre, a családodra? Ő ott a főnök, ő ott a, aki uralkodik a helyzeteken. Nem csak amikor már nagyon szorul a kapca, és akkor, uram, segíts most, mert különben nagy baj lesz, hanem úgy általában minden nap. Ő az, aki uralkodik, aki meghatározza a dolgokat, aki irányt szab az életünknek, a gyerekeink jövőjének. Aki betölti az életünket, ott van-e ő? Uralkodik-e? Ez rajtunk múlik, hogy engedjük-e azt, hogy aki értünk megszületett, aki értünk jött, adatott, az valóban úrként legyen jelen az életünkben. Nem csak egy babusgatni való gyermekként, hanem úrként. És ezek a nevek, ezek a felség nevek mind arról szólnak, hogy benne milyen áldásokat kaphatunk. Kaphatunk vezetést. Mert ő a csodálatos tanácsos. Kaphatunk segítséget. Miért? Mert ő az erős Isten. Erős megmentő támasztott nekünk. Isten énekelte Zakariás, mikor köszöntötte az ő gyermekét, az útkészítőt az ő születésekor. Kaphatsz gondoskodást, gondviselést. Miért? Mert ő az örökkévaló atya, aki kész atyáskodni feletted. Lehet benne békességed azért, mert ő a békességnek a fejedelme. Ebben az űrzavaros világban, ebben a háborúkkal teljes világban lehet békességed. Miért? Mert ő neked született. Neked adatott. Mert egy gyermek születik nékünk. Ezt ünnepeljük. Már most megelőlegezve, mert ez már megtörtént. És erre emlékezünk örömmel, tiszta szívből. Annak lesz igazán az életek közepe az Úr Jézus, aki őt befogadja, behívja az életünkben. Volt egy korábbi énekünk, ami arról szólt, hogy Isten fia, térj be a szívembe, kérlek. Csak te vagy az örök élet és a béke. Gyertek, énekeljük ezt el együtt még néhányszor. Mi megtanuljuk ezt a kis négysoros refrént, vagy inkább kétsoros, de a rövid sorok ezek. Kérek egy hangot. Így szól. Isten fia, térj be a szívembe, kérlek, csak te vagy a béke és az örök élet. Gyertek! Isten fia, térj be a szívembe, kérlek, csak te vagy a béke és az örök élet. Isten fia, térj be, bátra gyertek, a szívembe, kérlek, csak te vagy a béke és az örök ég. Gyerekek is! Isten fia, térj be a szívembe, kérlek, csak te vagy a béke és az örök élet. Még egyszer hátra! Isten fia, térj be a szívembe, kérlek, csak te vagy a béke, csak te vagy és az örök élet. Gyertek, imádkozzunk! Urunk, köszönjük, hogy az énekelt imádságokat is meghallgatod. Köszönjük, hogy értünk jöttél erre a földre,
értünk születtél meg. Értünk, öltöttél magadra emberi testet azért, hogy mi benned élhessünk örökké majd, hogy téged befogadhassunk. Értünk, meghallja mi bűneinkért, és megválts minket a mi bűneinkből. Urunk, áldunk céged, és szeretnénk úrként tisztelni ez az ünnepen is, amely előttünk áll. Kérjük, hogy foglald el a méltó helyet, ami megélett téged az életünknek a közepében, az életünknek a trónján. Amen. A záró sort elmennék énekelni, a szívem ma is repesve fut felé. Gyertek együtt, énekeljük el. És a szívem ma is repesve fut felé, ma is az én a gyermeké. A szívem ma is repesve fut felé, ma is az én a gyermeké. A szívem ma is repesve. Aki most felé fut, aki most ajtót előtte, annak nem lesz meglepetés az ő második visszajövetele sem. Ez zárója nekünk arról szól, hogy összefogjuk ezt a kettősséget, hogy Jézus eljött és visszajön.
eljött emléke csillagfényes, eljött keresztje súlyos véres, eljött megváltott véne árán, nem bírt vele soha a sátán. Eljött, legyőzte ellenségünk, meghalt, hogy vele örökké éljünk. Elment, dicsőült égi testben, hogy atya házánál helyet készítsen. Eljön, gyere, fölfut az égre, sír a föld minden nemzetsége. Eljön, meglátja minden ember, leborulva és nyitott szemmel. Csillagfényes, eljött keresztje súlyos méres, eljött megváltott véne árán, nem bírt vele soha a sátán. Eljött, legyőzte ellenségünk, meghalt, hogy ő vele örökké minden